Sziasztok srácok! Most Minecraftot akartam, szóval Minecraftozzunk. Már előre készültem nektek, és már itt tartok a házamnál, mert én itt fogok fennlakni. Igen, itt fenn fogok lakni. És majd iratkozzatok majd fel, megkérlek. Mert csak 12 feliratkozó semmi. Jól tudjátok. Iratkozzatok fel rám. 2 nap múlva, ha nem lesznek feliratkozva, nem lesz több videó. Minecraftos meg ilyenek nem lesz akkor, ha nem iratkoztok fel. Nagyon fontos. Csak ne zavarjon, ha bejön a reklám, az mindig bejön. Amúgy. Úgy az nagyon szép ez a falevél. Most gyors berendezem. Legyen fekete ágyam. Duplás. Oh. Van értetem, skacok. Fa. És meg fogjátok látni. És azt fogjátok mondani, ha. Mert kiütöm alatta, ugye így van. Mindenki kérdezi örökké tőlem, hogy hogyan. Most itt van. És most a levélem van. Lehet, hogy a crafting table nem fog lerakódni, azt én még nem tudom, mert ilyen házat még soha az életben nem csináltam. Ne csak lerakódjál, repülj, vagy ne repülj. Így, crafting table, mondjuk. Why can't your account purchase Robux? Nyomva Other people's accounts can't reklám. even spend all their money, but they can buy any equipment they want. I found this game to get free Robux. You all have to play this right now. 10,000 Robux in 1 minute enjoy. This is an app that can get Robux for free. Just 3 minutes. You can get Robux. You'll get free Robux easily. Come and download it. Try this app. This is an app that can get Robux for free. Nyugi, coming. Everyone, check out this crazy app called Flowing Line Runner. Na itt vagyok, csak ez coming back. Ki akarnak cseszni. Nyugi, csak ki akarnak velünk cseszni. Mindegy. Ez kamuság. Jó tudod, jól hallottátok, kamuság. Na, mert itt lesz egy konyha. Igen, jól hallottatok, egy konyha. Az ilyen kell, meg ilyen. Aj. Most volt reklám. Ja, meg láda is kell. Ez csapda, ez láda. Vagy kéne egy állvány. Igen ez. Rakok rá hamut.
Ugye itt vannak azok, amikre én gondolok. Nem. Hol van? Így. És megkeresem. Kinagyítom. Jobban tudjuk majd látni. Lapozzunk, nyomott könyvek, azok most nem kellenek. Hol van? Itt én keresek. Vagy csak kivették. Nem lehet. Ja. Nem tudom, hol van. Tippeljetek, hogy mit keresek. Tudjátok? Majd írjátok meg kommentbe. Ha tudjátok. Nem ezt keresem. Valami mást keresek. Na várjál. Nincs. De ha jól emlékszem, mindig itt volt. Csak zászlók vannak, ez a szar is. Bocsánat. Jaj, most volt reklám. Várjunk csak. Most ne foglalkozok a PGT Tony Reállal. Na mindegy. Úgyis egy is hülyeség. Jó, tudjátok, hogy így káromkodni szoktak mindig. Imádok káromkodni. Na. És azt még én se találom. De hoz ez kell. Nem. Nem, ez kell. Most az agyat lerakom. Ja, értem. Kivették akkor. Akkor ez... Várj. Egy olyan fullasat fogok csinálni. Addig is nem jön be senki. Nyilván. Mi van? Már nem jó. Akkor mi kell ide? Arany. Hogy mi a jó budas szar? Vagy csak vak vagyok. Minibe nézzük.
faszén? Mi fasz? Faszén?